Szevasztok, szép jó napot! Üdvözlünk mindenkit, sok-sok szeretettel, jó egészséggel, ahogy szoktam mondani. Hát ma összeállítunk két finom beiglit, ugye ígértük, hogy ez is meg lesz karácsony előtt természetesen. Készítünk egy diósat, készítünk egy mákosat, és gyorsan el is mondom nektek az alapanyagokat. Beiglibe is ugye van nagyon sokféle elkészítés, ez egy pozsonyi tésztás lesz, ugye mert van az a kis vidéki es, egyik nagymamám például úgy készítette, hogy rendes kalács tésztába töltötte be, de ez egy másik fajta, ez úgy mondanám az eredeti beigli recept. Szükségünk lesz 1 kg lisztre, amit én már átszitáltam, 40 deka vajra, aki esetleg a vajat nem kultiválja, természetesen margarinnal is dolgozhat. Egy kávéskanál só, 2 dekagramm élesztő, 10 deka porcukor, 10-12 deka az nem számít, egy 2,5 deciliter tej, és hangsúlyoznám, nem fogom fölfuttatni az élesztőt, ugye ennél a tésztánál nagyon-nagyon fontos, hogy inkább pihentessük az első időszakba, csak a legvégén azt is meg fogom mutatni, hogy miért, akkor van fontossága az élesztőnek a szerepére végül is, tehát nem kell meleg tejjel, nem kell fölfuttatni, de minden pontosan mutatni fogok. 2 darab tojássárgája, ugye magába az alaprecept, a tészta recept erről fog szólni, utána lesz egy diós töltelék, egy más mák töltelékünk, ott fogok csinálni, pontosabban le fogok forrázni egy mákot, le fogok forrázni egy diót, tehát egy forrázott tölteléknek nevezzük ezt, hozzá fogunk tenni cukrot, citromot, fahéjat, mazsolát, vaníliás cukrot, és még a mák töltelékbe teszünk egy nagyon pici narancshéjat is, hát így fog összeállni maga a töltelék, de kezdjük is el magát a tésztát összedolgozni. Ugye itt mondtam nektek, nem fogom fölfuttatni az élesztőt, egyszerűen csak ebbe a, hát úgy mondanám, szobahőmérsékletű tejbe bele fogom tenni. Ebbe bele fogom helyezni a 2 tojássárgáját is, szépen belecsöpögtetjük. Sokkal könnyebb lesz így egyébként a tésztát eldolgozni, tehát azért teszem én egybe, és ezt így egyszerűen csak föl fogjuk keverni. És itt is hagyhatom pár percig. Hozzá fogom tenni a porcukrot a liszthez, ugye a liszt az át van szitálva, mint mondtam nektek, hozzá fogom tenni a sót. Mindenképpen fontos, hogy legyen benne só ebbe a tésztába, és egyszerűen kellemesen össze fogom dolgozni. Ugye itt a száraz anyagok épüljenek össze rendesen. Ennyi az egész, hozzátehetjük a vajat. Itt ugye a vajnak most az a szerepe, hogy a liszttel kellemesen vegye föl a állagot, tehát össze fogom morzsolni vele. Ez egy pár perces művelet. Ezt is eldolgozzuk. Semmi nagy technológia. Végül is nagyon sokan félnek ettől a beigli recepttől, de elmondom nektek, tényleg egy nagyon-nagyon egyszerű, könnyű recept. Egyszerűen csak oda kell figyelni a folyamatokra, hogy mit, mikor kenünk, teszünk, de itt minden tényleg aprólékosan meg fogok mutatni nektek. Miután begyúrtam a tésztát, ugye ki fogom gombócozni, olyan beigli méretre, pontosabban súlyméretre, be fogom tenni a hűtőbe, pihentetni fogjuk egy jó óra hosszát, és utána tudunk csak igazából kellemesen dolgozni vele, de ugye miközben pihen, el fogjuk készíteni a 2 féle tölteléket is. Tehát nem lustálkodunk, addig lesz elég dolgunk. És egyébként, hogyha van kedvetek, egy mandulás tölteléket is össze lehet hozni, vagy gesztenyéset, hát kinek mi a kedvence. De ugye mi általában ezt a 2 fajtát szoktuk így karácsony előtt elkészíteni. Hát igaz, messze van még karácsony, de most a ti kedveteké megcsináljuk, és hát biztosan el is fog fogyni, abban nem lesz hiba. Na hát össze is dolgoztuk kellemesen a lisztet a vajjal, ugye szépen el van morzsolva, fölvette. Egyébként még egy picit lehet rajta dolgozni, mert vannak nagyobb vajdarabok. Nyilvánvaló, azokat el kell normálisan rendezni. És nem utolsó sorban, ha valakinek van keverőgép, dagasztógép, nyugodtan tegye bele, de lényegében ezt a tésztát, úgy mint egy másik fajta kell tésztát nem kell kidagasztani,
Tehát itt egyszerűen csak álljon össze az anyag normálisan, és annyi elég is ennek a tésztának. Na, meg is vagyunk vele, egy picit összerázom, megfogom ezt az egyvelegünket, ugye, amit fölkevertem, és egyszerűen bele fogom önteni, és innentől kezdve már jöhet is az összedolgozás. A tűzhely megszólalt, ezt lekapcsoljuk. Igen, rátettem egy csészét, és érzékeli az idegen anyagot. Lényegében ez az összedolgozás addig tart, míg ugye szoktam volt mondani, és ez így is van, míg a kezetekről, a táról egyszerűen le nem válik az adott tészta. Tehát szépen fölveszi egymást. Amikor nagyjából össze van dolgozva, ki lehet borítani a munkaasztalra, és ott folytatni ezt az összegyúrást, amit mindjárt én is meg fogok tenni. Na, most jött el az a szakasz, hogy kezdem összeszedni a tésztát az edényből. Nagyon tökéletes. És már ki is fogom borítani. Minden alapanyagot kiszedünk belőle. Nem pazarolunk semmit el. Ezt idébb helyezem. És már jövök is összedolgozni a tésztát. Ugye itt minden anyagot fölveszünk a tésztával. A lényeg, hogy nem szabad, hogy száraz maradjon a tészta, de semmiképpen nem szabad az se, hogy nedves legyen nagyon, tehát csúszkáljon. Összeszedünk mindent ismét. Ez egy 1-2 perces folyamat. De mondom, ha van gép, akkor nyugodtan dobjátok bele. Még egy nagyon pici nátha van bennem, bocsássatok meg, ha néha beleszipogok egy picit, de hát már túl vagyok a nehezén. Na lényegében, nézzétek meg, kezd összeállni a tészta, és hogy ne menjen a videó sokáig, körülbelül még egy 3-4 percet fogom dolgozni, utána szét fogom szedni gombócokra, és jövünk vissza. 3 gombócot elkészítettünk, már 4-et megmutatjuk nektek, ugye ez fóliába megy a hűtőbe nem sokára, ugye itt magába 4 részre szedtem a tésztát, és ha van kedvetek, akkor természetesen 8-ba is lehet szedni, tehát ha kisebb tésztát akartok előállítani, kisebb beiglit, akkor ezt még meg lehet természetesen felezni. Itt annyi a lényeg, hogy ezeket a gombócokat jól összegyúrjátok még egyszer, és utána a kezetek alatt ilyen mozdulatokkal, körkörös mozdulatokkal szép kis gombócot formáltok belőle, egyenletesen, szépen álljon össze a tészta, és így már mindjárt fóliát tehetjük is rá, mehet be a hűtőbe. Na hát lényegében ennyi az egész. Kész van a 4. tésztánk is, hozom a fóliát, befóliázom, zsugorfóliáról beszélünk, ugye erről a fajtáról, be fogom fóliázni egyenként, megy a hűtőbe, egy jó órát fog pihenni mindegyik tészta, de gyorsan egyet akkor be is pakolok, megmutatom, és utána már el is kezdhetjük tölteni, tehát lényegében ennyi az egész, középre teszitek, itt egy hajtás, ennyi, egy paskolás. Miközben a tésztánk pihen a hűtőbe, elkészítjük a forrázóvizet, ugye mind a 2 tölteléket ebben a cukros vízzel fogom leönteni, pontosabban ez nem is egy cukros víz, egy kissé föl fogom főzni cukorsziruppá. Bele fogok helyezni, ott láttok egy teatojást, abban van egy 4-5 csipet szegfűszeg, ez még jön hozzá ízesítésképpen,
és természetesen a többi alapanyagot is meg fogjuk mutatni. Hát most annyit fogok tenni, megfogom a cukrot, ugye ez 1 kg 20 dekagram összesen, és ez a 2 töltelékhez fog menni konkrétan. Bele fogom helyezni az edényünkbe, nagyon óvatosan, hogy ne öntsük mellé, és lényegében az első időszakban az nagyon-nagyon fontos, hogy kevergessétek, mert higgyétek el, hogy még így, hogy a víz benne van, még így is le tud karamellizálódni a cukor. Menet közben én hozzá fogom tenni a teatojást, egyszerűen bele fogom lógatni, és ez a kellemes szegfűszeg följön ki belőle. Ez körülbelül egy olyan 8-10 perces művelet, jövünk vissza, forrázzuk a tölteléket, és rakjuk össze. Elkészültünk a forrázóvízzel, most vettem le a tűzhelyről, és a kétféle tölteléket össze is tudjuk állítani. Mint láthatjátok, van itt aranymazsola, fahéj, vaníliás cukor, citrom, narancs, ugye mind a kettőnek a héját fogjuk felhasználni, van a forrázóvíz, amiben nagyon kellemesen érződik most a szegfűszeg, ugye belefőztük egy teatojásba, és itt található a mák és a dió ledarálva. És lényegében elmondom, hogy ezt a tölteléket akár tejjel is el lehet készíteni, tejjel is föl lehet főzni. Itt ebbe a receptbe talán az a jó, itt nem kell nagyon főzni. Ha tejjel készítitek el, kevesebb az elfogyasztási idő, pontosabban kevésbé áll el, mint ha ezzel a cukorsziruppal főzitek föl. Így nem is hiszitek el, akár 3-4 hétig is ehető a beigli. Mondjuk sok esélye nincsen, hogy megmaradjon, de ha véletlenül mégis sok marad, vagy még kaptatok ajándékba, akkor még tovább lehet fogyasztani, ha ebben az eljárással van elkészítve. Megfogunk 15 deka mazsolát. Ugye ezt a mazsolát én egy nagyon picit előfőztem egy kis rumos vízbe, nagyon-nagyon kellemes illata és íze van. Van körülbelül egy olyan 4 evőkanál fahéj, én ezt a 2-be el fogom osztani, úgy mint a dióba, úgy mint a mákba. Sokan egyébként nem tesznek a mákba fahéjat, higgyétek el, bombasztikus. Tehetünk bele vaníliás cukrot, ugye körülbelül egy olyan 6 csomag ez, 3-3 csomag, tehát ezt is teljesen lefeleztem. Jó, ezt a forrázóvizet egy nagyon picit arrébb fogom tolni, mivel ezt most vettük le és tűz forró, elkezdem lereszelni a narancsot és a citromot. Nagyon-nagyon fontos, szinte a 70%-át a narancsnak a mákba fogom beletenni, és egy nagyon picit fogok csak a dióba tenni, és a citrommal majd mutatom, hogy ahogy készülök. Ugye a mákba ez a narancs, ez borzasztóan ki fog jönni, és nagyon-nagyon kellemes ízhatás lesz. És ugye azt mondanom se kellett, hogy fantasztikusan, nagyon-nagyon jó illata van ezeknek a héjaknak, de mielőtt dolgoztok vele, mindenképpen nagyon-nagyon alaposan, ugye megfogtok egy ilyen gyümölcsöt, és nagyon-nagyon érezhető ez a viaszos réteg, ugye amit rátesznek szállítás előtt, hogy minél tartósabb legyen a dolog, tehát erre nagyon vigyázzatok, mindenképpen egy alapos takarításra van szüksége a gyümölcsöknek. Jöhet a másik narancs, ennek a jó felét fogom idegeszelni, és akkor egy lukkal odébb fogok menni, és ott már a dió kapja a többit. Jó, ahogy is mehetünk. Tökéletes. Nagyon-nagyon kellemes ízhatást ad mind a 2 tölteléknek, a narancs is, meg a citrom is. Nagyon tökéletes. Ezt bele is kapaljuk, és jöhet a citrom. Visszamegyünk ide a mákhoz, a sumákhoz. Sajnos van elég sumák, de hát... És ugye itt vigyázzunk, hogy ne reszeljük le lehetőleg. A fehér rész, csak a sárga rész menjen bele, nehogy keserű legyen. Mondjuk abból is egy nagy mennyiséget kéne azért beletenni, hogy így járjatok, de inkább figyeljetek oda. Ide jöhet még egy fél citrom, ezt el fogom felezni, tehát a fele ide, és a másik fele oda fog jönni a héja részéből. Jó, fordulunk egyet. Tökéletes. Jó, ezt is lereszeltük, és jöhet az utolsó ide.
Jó, éppen alig van már rajta, tökéletes és fantasztikus az illat a konyhába. Ettől a sok finom reszelt héjtól, ismeritek, itt egy picit kiment, fölszedjük, teljesen jó. Na, akkor visszajövünk a két tálkánkkal, egy mozdulattal, mind a kettőt el fogom keverni. Össze fogjuk dolgozni. Teljesen patent, odébb tesszük, és így a dióval is ezt meg fogom tenni, a diós töltelékkel. Itt lényegében az a fontos, mind a két tölteléknél, de majd meg fogjátok látni, hogy amikor készen van, akkor szinte egy ilyen kis gyúrható tölteléket kapjatok, tehát semmiképpen ne legyen folyós, és semmiképpen ne legyen ilyen betonszilárd, mert egyikkel se fogtok tudni jól dolgozni. Itt óvatosabban, mint a mákkal. Ugye, és az a dió is úgy van összedarálva, ezt elfelejtettem mondani, pontosabban ledarálva, hogy 80%-át ledaráltam, és egy 20%-ot meg jó gorombára összevágtam, tehát így áll össze ez a diós képlet. Hogy legyen benne egy kis puhaság, tehát lazasság, és legyen egy kis gorombaság is benne, ha így mondhatom. Na, ezzel is tökéletesen meg vagyunk. Ide húzom középre a forrázólét. Ugye ez egy cukorszirup, és szépen elkezdem mind a kettőhöz hozzáadagolni. Egyébként ez felér egy felfőzéssel, ha így mondhatom nektek. Jó, 2-2 kanállal tettünk legelőször, és el lehet kezdeni összedolgozni. És nem tudom mennyire látjátok, gyönyörű szépen kezd összeállni a töltelékünk. Ugye, hogyha kinyújtjuk majd a tésztát, ez gyönyörű szépen a kis kezünkkel rá fogjuk paskolni, szinte rá fogjuk kenni. És ide több víz már nem is kell, érzem és látom. Tehát ezt az állagot, mindjárt megmutatom nektek, nézzétek meg. Csináltam egy gombócot, itt egy jó kis diós töltelék. Ez rámegy a tésztára, és nézzétek meg, a kis ujjaimmal gyönyörű szépen el tudom majd dolgozni a tésztán. Na, ennyi a történet. Még egyszer rákeverünk azért, nem maradjon száraz anyag tartalom sehol. Tökéletes. És lényegében arra kell figyelni most, odébb kell tenni, és teljesen hűljön ki, megyünk a mákhoz. Na, ezt a forrázóvizet idébb húzom, és a máknál úgy szintén ezt el fogom követni, meg fogom csinálni. Itt már érzem, hogy kell még egy kis adag, és folyamatosan. Nem szabad egyből beleönteni természetesen. Ha egyből ráöntitek, sok lesz, akkor csak a kín van vele. Még egy pici jöhet. Ugye teljesen a máknak teljesen más a szerkezete, mint a diónak. Tehát nem is lehet egy kalap alá venni őket. Na, ezt én ki is veszem alól, amelyik csúszkál. És még egy pici lé jöhet hozzá. És az elképzeléseim szerint itt már tökéletes lesz a mák töltelék is. Gyönyörű szépen nézzétek meg, krémes kezd összeállni. Azért nem nagyon kóstolgatok el, mert mindig így csinálom, és mindig ugyanaz az ízhatás. Tehát ebbe már cukor biztos, meg semmi nem kell. Fahéj, ugyanennyit szoktam beletenni. Mondjuk elég régen csináltam már beiglit, mert mindig jön valaki hozzánk, akkor mindig hoznak 2-3 rudat. Csak most a ti kedvetekért tényleg ide dobok egyet, aztán nézzétek meg, hogy hogy működik. Na, nézzétek meg! Teljesen tökéletes, összeállt a mákunk is. Hagyjuk kihűlni, körülbelül még egy jó fél óra van a tésztának. Jövünk, nyújtunk, kenünk, és rakjuk össze a beiglit. Kivettük az első tésztánkat a hűtőből, ugye, és elkezdjük kinyújtani. Még van egy olyan dolog, amit nem mondtam, hát szerintem az a jó beigli, de biztos ti is tudjátok, vagy érzitek,
amikor a tésztának, a súlyának megfelelő töltelék is kerül bele, tehát egyazonos legyen a súly, a töltelék és a tészta körülbelül. Na hát megfogjuk. Itt végül is az a lényeg, hogy próbáljatok meg mindenképpen egy sarkos nyújtást csinálni, tehát szépen jöjjenek össze a sarkok, amennyire csak lehet. És ugye egy téglalapot kell, hogy kinyújtsunk most mi. Arra kell törekedni, a méret körülbelül egy olyan jó 3 mm-es legyen. Elvileg nem is liszteztem az alját, mert nem szabadna, hogy ragadjon a tészta. Mondjuk egy jó márványlap az biztos, hogy jobb lenne, egy gránitlapon dolgozni, de hát most ezt mi nem tudjuk megtenni, nincs rá lehetőségünk. De így is össze fogjuk tudni hozni. Sarkokra rá lehet egy kicsit menni, ki lehet húzni őket. Semmiképpen nem szabad, hogy vastag maradjon a tészta, arra figyeljetek. Ez a 3 mm körülbelül, ami megfelelő neki. Itt egy kicsit lehozzuk a tésztát. Egy kicsi sarok, itt egy kicsi sarok. Ide is adunk egy kis törődést. Innen viszünk egyet vissza. És elkezd lassan összeállni a beiglink. Ide is adunk még egy kicsit. És így lassan tökéletesre nyújtottuk. Körülbelül itt még egy nagyon picit rádolgozunk, hogy egyenlő legyen az hatás. És úgy gondolom, hogy az elsőt el is kezdhetjük betölteni. Itt egy nagyon picit még rádolgozok. Teljesen tökéletes. Kezdjük mondjuk egy mágtöltelékkel. Ugye arra figyeljetek majd, de majd úgyis látjátok, amikor rakom a mákot bele, hogy teljesen a széléig sehol nem fogok kimenni. Pontosabban itt ezen az alsó szakaszon ki lehet menni. De ugye ahol a tészta majd illeszkedik a másik tésztához, ott nem ildomos, hogy találkozzon a töltelékünk. Tele van jó sok narancshéjjal, nagyon-nagyon kellemes. És csinálunk egy pár darab beiglit. Nem egy ördöngőség egyébként nekiállni, és ha valakinek elsőre nem is sikerül úgy, nem kell megijedni. Igazából ezek nem cukrászdába és nem kiállításra mennek. Itt az a lényeg, hogy egy házi, saját magatok elkészített beiglit csináljatok. Meglegyen az öröm a családba, és természetesen itt vannak az ünnepek. Egy saját beiglit azért elkészíteni és megenni, az teljesen más, mint egy ilyen tömeggyártásban készült dolog, de csak persze, ha van kedvetek hozzá. Lényegében az elsővel el is készültünk olyan szinten, hogy fölkentünk rá a tölteléket. Ugye ezt a két sarkát én egy nagyon picit le fogom nyomogatni, itt is, meg itt is, hogy amikor ráhajtjátok, de majd ti is fogjátok látni, hogy ne türemkedjen ki ez a rész. Itt egyébként ezt még le is nyomkodhatjátok rendesen, mert különben itt ilyen kis pupos lenne, amikor összehajtjátok, de mindjárt azt is megmutatom nektek, hogy mire gondolok. Teljesen tökéletes, el lehet kezdeni föltekerni a beiglit. Nem kell túl szorosan, ne is legyen lazán. Szinte amikor kezetekkel tekeritek, érezni fogjátok, hogy ennek hogy kell igazából mennie, és úgy is fog menni. Ugye itt jön az alsó rész, amit mutattam nektek, itt tészta a tésztával találkozzon, ugye itt össze fog gyógyulni a tészta, és nem fog tudni kijönni a töltelék még alul se. Na hát ennyi egy beigli, nézzétek meg!
gyönyörű szép az alakja, nagyon szépen kisimult, és ugye itt a végein se fog kijönni a töltelék, az alsó hajtás mindenképpen legalulra kerüljön, ezt most teszem fel egy tepsire, és töltjük meg a dióst is. Kinyújtottuk a következő tésztát, jöhet a diós töltelék, ugye itt is az a szabály lép életbe, mint a máknál, ugyanannyi súlyt teszek bele körülbelül, mint a tésztának maga a súlya. Itt jöhet egy nagyon pici kézi munka, mert nem szeretném ezt most kanállal eltologatni, egyszerűen megfogjátok és kézzel nagyon-nagyon óvatosan ezt a tölteléket szabályosan el kell, hogy osszuk benne. Mindenhova nagyjából ugyanannyi jusson. De ha fogtok egy habkártyát esetleg, akinek nincs kedve kézzel dolgozni, az természetesen avval is meg tudja oldani. Szépen kihúzogatjátok, idő van, családi segítség gondolom meg lesz, gyerekek szívesen beállnak, és annak tudatában, hogy egy nagyon-nagyon finom beiglit fognak elfogyasztani, mindenki be fog állni, segíteni. Ugye ezeket a szabad részeket, amit mondtam, a két széle mindenképpen szabadon hagyni, és itt a végét el lehet egyengetni. És ugye itt érvényesül a kezembe az a puha, finomra darált dió, és az egy-két goromba dió is itt a kezembe érzem. Tehát ha tudjátok, ti is így készítsétek el, hogy egy kis vegyes legyen ez a töltelék. Na hát úgy érzem, hogy nagyjából ezt a részét megoldottuk. Még ide is teszek egy nagyon-nagyon picit. Tökéletes, és szinte el is kezdhetjük a behajtást. Megmosom gyorsan a kezemet, és azonnal jövök, már hajtom is a következő beiglit. És úgy szintén meg fogom tenni ezt a következőkkel. Tehát két szél, mint mondtam nektek, picit behajtjátok, és egyébként itt is el lehet nyomogatni. Tehát látjátok, ha ide behajtottátok, nyugodtan nyomogassatok rá, mert ha nem teszitek meg, ugye egy kis púp keletkezik, és amikor összetekeritek, akkor beiglitek végén két ilyen nagy púp fog keletkezni. Ezt is elhajtom, és szépen óvattyával lenyomkodom. Most jöhet a feltekerés. Ugye itt megfogjátok, és nagyon-nagyon óvatosan az első szakaszba, utána meg már teljes mértékben megy magától. Egy picit rá is lehet hengerelni, mert hogyha ráhengereltek a kezetekkel, akkor ezt a kis durva dióréteget is még tudjátok kezelni. Nagyon tökéletes. Ezt is szépen megigazítjuk, el lehet rendezni egy nagyon picit, és hozom a tepsit, ez is megy föl, és így még eljárok a többi beiglivel mindjárt. Amikor az összes beiglit betöltöttem, akkor jövünk vissza, és mutatom nektek a továbbiakat. Be vannak töltve a beiglik, következő mozzanat, megfogtok egy kis tojássárgáját, és mindegyiket gyönyörű szépen le kell kenni. És arra is figyelve, hogy mindig az oldalát is teljesen itt végig kenve. Tehát az oldala sem maradjon ki. Lényegében ezt a kenést kettőször fogom elvégezni. Ugye legelőször most megkenem, és nem visszük meleg helyre, bocsássatok meg. Tehát ez megy be így, ahogy van, a hűtőbe lekenve. Körülbelül egy olyan jó fél óra ki fogom venni, és amikor érzem, hogy a tojás sárgája teljesen megkötött rajta, tehát már nem ragad a kezemhez, akkor ismételten át fogom még egyszer kenni tojássárgájával, utána ismét be fogom tenni a hűtőbe, ismételten kb. Egy olyan 20 perc, ki fogjuk venni, és utána jön a kis trükk, utána már csak tojás fehérjével fogom megkenni, és amikor megkentem fehérjével, akkor már viszem egy langyos helyre, ott fogom keleszteni körülbelül egy jó fél órát, és utána mehet be a sütőbe. Tehát lényegében ez a folyamat,
és reméljük, hogy megkapjuk most is a szép márványos felületet, ahogy szoktuk, de hát ez mindig sikerült, gondolom most se lesz másképp. Tehát itt ez a lényeg, kettőször tojássárgája, és egyetlen egyszer a végén fehérje, a két sárgájával, amikor meg van kenve, hűtő, amikor fehérje a legvégén, akkor mehet egy kelesztő helyre, egy kellemes lakás meleg, 23 fok mondjuk, nem tudom kinél mennyi van, nálunk annyi van, 23 fok, lehet, hogy be is gyújtom előre a sütőt, közelébe teszem, tehát így fogok eljárni. Na most a második kenés már nem fogom nektek megmutatni, tehát még egyszer is utoljára, ha megszáradt a sárgája, újra sárgája, vissza a hűtőbe, hogy száradjon meg, megír rajta, és utána egy elkevert fehérjével, de viszont azt már meg fogom mutatni nektek. Megvolt a második sárgájával a kenés, ez is megszáradt rajta, és nagyon gyorsan át fogom kenni most már csak fehérjével. Nagyon kellemesen húzzunk egyet-kettőt rajta. Egyébként ezt a fehérjét nem kell felverni habbá, egyszerűen csak ki kell kevernetek egy villával, vagy egy habverővel, tehát ennél már nincs olyan, hogy habosra kelljen verni, simán bekenitek vele, és gyorsan meg fogom szurkálni, hogy a gőzök, gázok el tudjanak távozni belőle. Lényegében ennyi, néztem egyébként a részeket, nagyon hosszú videónak tűnik, de higgyétek el, a részletesség kedvéért érdemes volt így megmutatni. Megfogtok egyszerűen egy hurkapálcikát, vagy egy hústűt, vagy bármit, amit szeretnétek, és pár lukat tesztek rá, akár a tetején, akár az oldalán is, hogy tényleg a gőzök, gázok el tudjanak távozni, ne tudja szétrepeszteni nekünk a beiglinket. Jó, itt oldalt is egyet-kettőt lehet tenni, megy a 200 fokos sütőbe, de mielőtt még betenném, körülbelül szobahőmérsékleten még egy 20 percig keleszteni fogom. Ugye ez a legelső kelesztés, amiről beszélünk, eddig nem dolgozott az élesztőnk. Megy a sütőbe, és mutatjuk a végeredményt. Elkészültek a beiglik, tekintsétek meg, kivettük a sütőből, egy jó 35-40 percig volt benne 200 fokon, alsó-felső sütésen. Nagyon szépek lettek, nem tört meg, nem repett szét oldalt, és nagyon szépen márványos lett a teteje. Hát nagyjából ilyennek kell lenni a beiglinek. Ha van kedvetek, természetesen egy jó kis házi beiglihez készítsétek el. Nagyon-nagyon kellemes illat van a konyhába. Készítettünk egy nagyon finom tölteléket, és mint láthatjátok a tepsi mellett megmaradt még 4 rudra töltelék. Csak azért mondom, egyik barátom tudta, hogy beiglit fogok sütni, és csak a tölteléket kérte. Készítsem el neki, tehát a pontos recept majd le lesz írva a videó alá, nehogy dupla mennyiségű tölteléket készítsetek el. Na hát most várunk körülbelül egy olyan jó 20-30 percet, föl fogom szeletelni, és természetesen belülről is meg fogjuk nézni, hogy pontosan milyen lett, kívülről tökéletes az állag. Nem sokára ismét itt vagyunk. Kellemesen meghűlt a beigli, föl tudtuk vágni, ugye nagyon forrón azért nem ajánlom a fölvágását, mert szét tud még esetleg töredezni, ennek egy kis hűlési idő kell. Hát tekintsétek meg, ilyen lett belülről, mi már rá is kóstoltunk, nagyon-nagyon finom, kellemes ízhatás, ha van kedvetek, és tényleg lassan jönnek az ünnepek, és mondjuk nem egy ilyen tömeggyártású beiglit szeretnétek enni, habár abból is ettem már jót, de ez biztos, amit otthon elkészítetek, ez egy csodálatos dolog. Arról nem beszélve, hogy higgyétek el, a ráfordított idő megéri ezt az egészet, tehát ezt kapjátok vissza, és tényleg a konyhában is jó illat van, a család beállhat egy kicsit segíteni. Na, nem is tolunk tovább a szót, fogadjátok sok-sok szeretettel, akinek van kedve, készítse el. A videó alatt 4 ilyen nagy beiglinek a anyaghányadát fogom leírni pontosan, ugye egy kicsivel több tölteléket készítettem egy barátom kérésére, mint említettem, tehát a videó alatt pontosan le lesz írva a recept. Ha mákos, hadiós szeretnétek, de mondtam, el lehet járni egy gesztenyéssel, mandulással is ugyanígy. Fogadjátok szeretettel, búcsúzunk, jövünk a következő videóval, vigyázzatok magatokra, sziasztok!